I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Sziasztok! Az egyik szupermarketbe sikerült vásárolnom rebarbarát, és gondoltam, miért ne nevelhetnék én is itthon, hisz alapvetően egy Magyarországon is évelő növényt kapunk, és egy ilyen gyönyörű rebarbarát szeretnék nevelni a közeljövőbe. Hát meglátjuk, mi lesz belőle. De még mielőtt belevágnánk, egy kis közérdekű közlemény. Ugyebár emlékeztek, hogy bolti cuccokból nevelgettem paradicsomot és petúniát is. Ők lenni 2 paradicsom. Ennyi, nem több. Semmi több nem található. Petúniából még ennyi se. Pedig már a paprika is kikelt ott, ahol a chili paprika is, ott, ahol a petúniának is ki kellett volna kelnie. Szóval maradjunk annyiba, hogy ez a része a bolti cuccnak nem jött be. Na de mit rejt ez a rebarbarás zacsi? Hát igazából 2 darab gyökeret rejt, nagyon szép szára is megjelent már, viszont irgalmatlanul ki van száradva, azaz nem is tudom, 2 darab van, nem hazudtak, 2 darabot ígértek, 2 darabot kaptam. Igazából nagyon extrát nem tudok róla mondani, annyi, hogy látjátok, van egy nagyon szép ilyen rózsaszín szára, amiből már akár lehetne falatozni is, de én azt szeretném, hogy ez nálam szaporodjon, azaz az első évben én nem fogok belőle szüretelni. Nincs értelme, mert azt szeretném, hogy nálam ez elterjedjen, és minél szebb, minél nagyobb növény legyen. Első lépésben, csak nézem, szóval első lépésben választani kell egy viszonylag nagy, legalább 15 cm mély cserepet, mert ide kell majd belehelyeznünk a növényt, és hagyni kell neki, hogy a gyökérzete minél jobban, szebben ki tudjon alakulni. Nagyon óvatosan bánunk, mert ezt a szárát ezt nem akarjuk megsérteni. Ha egy kicsit ferdén helyezitek el, akkor se probléma, mert úgyis majd elindul lefelé. Ennek ilyen karós gyökérzete van, és hát lehet majd tőosztással is szaporítani. Hasonlóan, mint a tormát, hagyni kell neki helyet, hogy fejlődjön. Emiatt én annyit csinálok, hogy itt egy kicsit így alátámasztom, mint hogy megtámasztaná az ember a fejét alvás közben, így megtámasztom egy kicsit ezeket a gyökérzetet, és még annyit követek el, hogy látjátok, így itt ez egy kicsit barna, hogy legalább addig fel fogom hozni a földet. A föld az egy nagyon jó vízelvezetésű komposzt és kerti talajnak a keveréke. Ez egy ideiglenes, úgymond átszoktató föld, ahogy bírja majd az én talajomat, és utána ezt a növényt én ki fogom tenni körülbelül egy olyan április közepe végén, inkább végén ki fogom tenni a virágágyásba, mert a hatalmas zöld levelei és eznek a rózsaszínes, pirosas erezetével, a levél szárával gyönyörűen fog mutatni a virágos kertbe, főleg, hogyha oda fogok tenni mondjuk közelébe egy rézvirágot, vagy egy bársonyvirágot, vagy bármilyen sárgás színű virág, szerintem nagyon jól fog mutatni, és mivel idén nem akarok belőle enni, hanem majd csak jövőre, ezért nagy valószínűséggel egész őszig ott marad, és ősszel fogom csak kiszedni, körülbelül szeptember közepén, és fogom majd áttelepíteni az itteni, úgymond mezőgazdasági ágyásba, ahol már tényleg a végleges helye lesz, és attól kezdve évről évre az a tervem, hogy szüretelni fogom egy kicsit, és fogok belőle enni, és fogok belőle rebarbara lekvárt készíteni. Nagyon fontos, hogy a rebarbarának, ha még nem mondtam volna, csak a szára ehető, a levélzete nem, mert az mérgező. Hát ez egy nagyon gyors és nagyon rövid videó volt, mindenkinek köszönöm, ha megnézte, mindenkinek jó kertészkedést, sziasztok!